Sziasztok! A mai videóban szeretnék először annyit mondani, hogy a témák száma az ugye végtelen. Ebbe a dologba én úgy érzem, hogy rengeteg mindenről lehetne beszélni, rengeteg minden érdekesség van és fontos dolog, ami szerintem figyelmet igényelne. Ebben a videóban most egy olyan témáról szeretnék beszélni, ami engem is érint. Szerintem rengeteg embert érinthet, és rengeteg ember nincsen tisztában vele, és a mellékhatásokkal kapcsolatban, ugye az anabolikus és androgén szteroidok mellékhatása lehet ez a probléma, és megemelheti ennek a problémának az előfordulási esélyét. A videóban, mielőtt most gondoltam erre a témára ma, azért úgy megnéztem Magyarországon, hogy milyen tartalmak vannak ezzel kapcsolatban. Egy nagyon jó videót találtam ezzel kapcsolatban, tényleg nagyon jó, ábrákkal, tényleg minden el van magyarázva a problémával kapcsolatban. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy nem akarom ezt a problémát, én szerintem ennél jobban nem is tudnám elmagyarázni, megmondom őszintén. Úgyhogy be fogom linkelni ezt a videót ebbe a videóba. Azért pár szót elmondok azzal kapcsolatban, hogy ugye az anabolikus szteroidok és egyéb dolgok miért fogják ezt a problémát okozni. Ez a dolog, amiről szeretnénk ma beszélni, ez nem más, mint az alvási apnoé, ami egy légzés kimaradással járó alvási probléma. Itt, ami számunkra fontos lesz ezzel kapcsolatban, ugye azt a videót be fogom, ahogy említettem, linkelni ide a leírásba, akinek ilyen tünetei vannak, az nézzen azért ebbe bele. De akkor elmondanám ezzel kapcsolatban, hogy mi is lesz az, ami úgymond fontos. Ugye az obstruktív alvási apnéről az érdemes annyit tudni, hogy itt mechanikai okokból egy elzáródás történik, ami azt eredményezi, hogy ugye miközben alszunk, ugye elkezdődik az alvás, elkezdünk normálisan aludni, és normális esetben egy idő után eljutna a testünk egy mély alvási fázisba, ahol rengeteg fontos kémiai reakció, és például a növekedési hormontermelésünk, és egyéb fontos milliószámnyi kémiai reakció megy végbe, ami a regenerálódásunk szempontjából fontos lesz. Ez nem fog tudni végbe menni, hogyha van egy, most picit bemutatnám, hogy miről is van konkrétan szó. Tehát alapjáraton mondjuk horkolunk, ami egyébként még nem jelent problémát. Ez a horkolás, az mondjuk így néz ki, ez fog problémát jelenteni, amikor ez a horkolás így néz ki. És akkor jön egy mikroébredés, és ez egy órán belül rengetegszer megismétlődik. Itt jön képbe az, hogy ugye rengeteg embernek van erre genetikai hajlama, nálam is genetikai hajlam volt. Ha visszatekintek, akkor már a nagyapámnak is erős horkolásos problémái voltak. Ezzel kapcsolatban annyit szeretnénk megjegyezni, hogy ez a probléma, hogyha kezeletlenül marad, ugye az történik, hogy ugye folyamatosan minden éjszaka ez a mese játszódik le, hogy az ember elkezd horkol, megáll a lélegzete, ugye elzáródnak, elernyednek ezek az izmok, mert ugye miközben alszunk, ezek az a garat és ezek az izmok, amik a nyakba találhatóak, elernyednek, és hogyha elzáródik a légút, akkor ugye nem kapunk levegőt, nem kap a testünk levegőt. És az agyunk küldeni fog egy jelet, hogy ébresztő, nincs levegő, meg fogsz fulladni. És ez azt fogja eredményezni, hogy fölriadsz. De viszont annyira nem is biztos, hogy emlékszel erre másnap, mert ezek mikroébredések. És ezek a mikroébredések, ahogy említettem, megy ez a horkolás, jön egy ilyen
Fölébred az ember, visszaalszik. És nekem is volt ez a problémám, és ugye a párom hívta föl erre a figyelmet, de nem igazán akartam én ezzel foglalkozni. Azt gondoltam, hogy jó, persze, hát mindenki horkol, meg férfiak horkolnak, meg mi van ebben, semmi nincs ebben. És a végén odáig fajult ez a történet, mert már alapból megvolt nálam ez a történet, hogy amikor elkezdtem ugye a tesztoszteron mint készítményt alkalmazni, azért tudni kell ezzel kapcsolatban, hogy minden izmunk nőni fog. És ezzel kapcsolatban több dolgot is érdemes tudni. Tehát a szív izomzatunk is tud nőni, de normális esetben ez nem egy akkora probléma, nem egy akkora mértékű növekedésről beszélünk, hogy ez problémát okozon, de a nyaki izomzat az ugye megvastagodott. Ugye az embernek nő az izomtömege, természetesen a nyaki izma is, ugye az androgén receptorok által közvetlenül vastagodni fog a nyaki izomzat. És ugye ez egy plusz rizikófaktora az alvási apnoénak a kialakulásának. És tovább mondanám, most az én történetemet szeretném egy kicsit ezzel kapcsolatban úgymond elmondani. Tehát volt ez a horkolásos dolog, nem érdekelt, nem foglalkoztam vele, jó van már, teljesen mindegy, mások is horkolnak, ugyan már volt ez a légzés kimaradásos történet. És utána elkezdtem alkalmazni ugye a tesztoszteront, említettem, hogy 2 évvel ezelőtt ugye, nem tudom most így írtam az időrendi sorrendet, 2024, 2022, igen, és akkor ez a probléma még látványosabbá vált, és olyan szintű lett, hogy már napközben konkrétan elaludtam. És ugye, de alapjáraton meg volt már ez a probléma, csak ugye nem foglalkoztam vele, és ugye a tesztoszteron által ugye valószínűleg a nagyobb izomtömeg, és ugye a megvastagodott nyaki izomzat, itt jön képbe az is, hogy az elhízás is kockázati tényező, hogyha az ember zsírosan van elhízva, tehát itt most nem a tesztoszteron lesz csak a hunyó, de igen, most ebben az én esetemben rontott ugye a helyzeten, és akkor elmentem ugye az orvoshoz, és végül is nagy nehezen szomnológus szakorvost fölkerestem, itt szeretném megemlíteni valakit, a Vida Zsuzsa, nagyon jó orvos Budapesten, szakértője ennek az egész témának, érdemes ezzel a problémával akár őt fölkeresni, ha valakinek ilyen jellegű problémája van. Tehát tovább szeretnék menni a dologba. Tehát az a lényeg, hogy ugye elmentem, és kiderült, hogy nekem 1 órán belül 30-40-50 ilyen légzéskimaradásom van, és a leghosszabb légzéskimaradásom valami 50 nem tudom én hány másodperc volt. És ezzel kapcsolatban érdemes azt tudni, ugye mondtam, hogy egy videót be fogok ezzel kapcsolatban linkelni, akit érdekel jobban ez a téma, hogy ennek nagyon komoly kockázati faktorai vannak. Ugye van egy biológiai életkorunk, az ugye a biológiai életkorunk, és ugye az életkorunk, az ugye normális esetben együtt halad. Hogyha az ember folyamatosan az alvás közben ugye kap egy ilyen légzéskimaradást, ugye a légzéskimaradás során ugye hát nem kapunk levegőt. És ezzel együtt történik egy vérnyomás kiugrás, egy kiemelkedő pulzus és vérnyomás kiugrás, és hogyha 1 órán belül 30-40-50-szer megismétlődik, akkor az éveken, nem feltétlenül az első hónapokban, de pár éven belül egy krónikus magas vérnyomás betegséghez vezet, krónikus hormonális és anyagcsere zavarok fognak kialakulni, mivel a testünk regenerálódási fázisa nem fog tudni végbe menni, mivel a mélyalvás hiánya miatt nem fognak tudni az fontos élettani hormonális funkciók és egyéb élettani több milliónyi vagy trilliónyi kémiai folyamat, ami végbe megy az alvás közben, nem fog tudni végbe menni, és ez egy olyan állapothoz fog vezetni hosszú távon, de már rövid távon is nagyon sok, 4-5 év alatt konkrétan magas vérnyomás betegekké tudunk válni, és nem fogjuk érteni, hogy miért. És a tesztoszteron használata ugye megnöveli ennek a kockázatát, de nem azért növeli meg leginkább a kockázatát, olvastam ezzel kapcsolatban rengeteg tanulmányt, hanem azért növeli meg a tesztoszteronnak és egyéb anabolikus szereknek a használata ennek a genetikailag
is már ugye öröklött dolognak a kockázatát, mert vastagabbak lesznek ezek az izmok. És ugye elernyednek ezek az izmok, és ezzel kapcsolatban nagyon érdemes odafigyelni, hogy akinek ilyen problémája van, hogy horkol, és ugye mondjuk a tesztoszteron használat óta, vagy ugye az anabolikus szteroidok használata óta esetleg testépítő is, vagy bárki, hogy ilyen erős horkolása van, és nem érzi magát kipihentnek, és ilyen légzéskimaradásos problémái vannak, mindenképpen fontos dolognak tartom, hogy ez ki legyen vizsgálva. Visszagorva az én történetemhez, az lett ennek a vége, hogy hallani is akartam erről az ötletről, hogy géppel aludjak. És ugye kivizsgálták ezt a dolgot, 40-50 légzés kimaradásom volt óránként. Beszélgettem Dr. Vida Zsuzsával, hogy mi a véleménye azzal kapcsolatban, hogy én szeretem, hogy az őszinteség híve vagyok, és a saját egészségügyi állapotommal kapcsolatban meg még inkább, hogy mi a véleménye azzal kapcsolatban, hogy én tesztoszteron készítményeket, ugye a testépítés és egyéb dolgok, ugye a tesztoszteront alkalmazom, mennyire befolyásolja ezt a dolgot. Azt mondta, hogy természetesen ezzel kapcsolatban ugye a tanulmányok is, ugye említettem már akkor is, én már nagyon belementem ebbe a dologba. Tehát, hogy rontja ezt az állapotot, teljesen logikus, hogy miért, de ez egy genetikai hajlam. Tehát nagy valószínűséggel előbb vagy utóbb előjött volna, hogy öregszik az ember, meg még inkább elnyedtebbek lesznek ezek az izmok az alvás közben. Úgyhogy az lett ennek a történetnek a vége, hogy ugye először megműtöttem az orromat, mert el volt törve az orrom, hallani is akartam erről a gépes történetről, hogy majd biztos az lesz a baj. A doktornő jól látta ezzel kapcsolatban, hogy ő azt mondta, hogy nem tartja valószínűleg, hogy megoldódna ez a dolog. Lehet próbálkozni, de nem lát rá sok esélyt, hogy úgymond magától megszűnne ez a dolog. Úgyhogy a vége az lett ennek a sztorinak és ennek a történetnek, amiről itt ma beszélni szeretnék, hogy ugye egy géppel kell, hogy aludjak, de ez a gép, ez egyszerűen csodálatos. Tehát, hogy ennek a gépnek ugye a működési elve, ezek CPAC gépek. Nem akarok most belemenni ebbe, mert nem biztos, hogy mindenkit érdekel ez annyira. A lényeg az, hogy ez folyamatosan egy pici levegőt, ez egy ilyen óra tehető maszk, van szájrész, az attól függ, hogy kinek mennyire súlyos ez a dolog. És ugye ez egy pici levegőt folyamatosan biztosít áramolni ugye a légutaknak, és ezáltal nyitva tartva ezt a részt itt a garatnál, hogy ugye a légzés megfelelően tudjon működni az éjszaka során. Ennek a videónak a célja az, kizárólag az ennek a videónak a célja, bár szerintem nagyon sok embert egyáltalán nem érint ez a probléma, de az én egyéni tapasztalatom az, hogy rengeteg testépítővel, hobbigyúrossal és egyéb emberrel kapcsolatban vagyok, aki ilyen szereket alkalmaz, és nagyon sok embernél előjön ez a probléma, meg már jelen is van, és utána ilyen tesztoszteron kúra alatt is, és még emellé alkalmaznak olyan szereket, mint a Trembolon, és ugye a vérnyomásuk, tehát nagyon-nagyon nagy rizikónak vannak kitéve, és fontos dolognak tartom, hogyha tesztoszteront használsz, vagy bármit használsz, vagy bárki, aki nézi ezt a videót, és mondjuk tényleg nagyobb izomtömeged lett az elmúlt 1-2x évben, és előjött ez a probléma, hogy esetleg a párod, vagy te nem is érzékeled, rosszul alszol, probléma van az alvásoddal, horkolsz nagyon, tényleg vannak ilyen légzéskimaradások, mindenképpen érdemesnek tartom, hogy elmenjél és kivizsgáltasd, és megnézesd, és ránézesd, mert tényleg nagyon sok embert ismerek, tehát én is ez persze nem egy pozitív része ennek a történetnek, de viszont ha már az ember ezt az utat járt, és ez egy visszafordíthatatlan, sajnos visszafordíthatatlan része úgymond a dolognak, tehát egy alvási vagyis hát azt mondják, hogy ha az ember lefogy, de hát ki a fene akar lefogyni, fölépítesz egy izomtömeget, és akkor utána le akarsz fogyni. Tehát most lehet, hogyha 70 kg lennék, akkor nem lenne ilyen problémám, vagy ha hosszú távfutó szeretnék lenni, de nem szeretnék az lenni. Tehát igen, és van ennek a problémának megoldása. Tehát, hogyha ilyen problémád van, hogy horkolsz, légzéskimaradásod van,
és ez romlott, ugye amióta esetleg használsz szteroid készítményeket, mindenképpen vizsgáltasd ki magad, és nem kell félni ettől a géptől, hogyha oda kerül a sor, mert még annyit azért gyorsan elmondanék ezzel kapcsolatban, hogyha ez a probléma továbbra is fennáll, akkor 5-10 év alatt el tudsz odáig jutni, hogy egy krónikus, vérnyomásbeteg emberré válsz. A vérnyomásnak a kockázata elég komolyak, éjszakai infarktusnak a kockázata, stroke, agyinfarktus, minden ilyen jellegű keringéssel kapcsolatos probléma megnő, a kardiovuszkuláris teljesítményed romlani fog, az edzés teljesítményed, az életminőséged, a libidód romlani fog, mert ugye nem fog tudni végigvenni a regenerálódási fázisban az a rengeteg kémiai folyamat, aminek a mély alvási fázisban végbe kéne mennie. Tehát akinek ilyen problémája van, az nézzen rá erre a dologra. Mindenképpen nézzen rá erre a dologra. Ennyit szerettem volna mondani. Rengeteg érdekes téma van, ma ez jutott eszembe, amit szerintem érdemes megemlíteni. Így az egészséggel kapcsolatban, ezt ugye nem említettem az anabolikus, testoszteron anabolikus mellékhatásainál, androgén típusú mellékhatásainál, ezt nem említettem. Nagyon fontos probléma, rengeteg testépítőt érint, rengeteg hobbi amatőr testépítőt is érint, úgyhogy szerintem érdemes volt erről ezt most elkészíteni. Gondolom, akit nem érdekelt ez a történet, az már réges-régen elkapcsolt. Ennyi mára. Nem tudom, hogy milyen téma lesz a következő, amit érinteni fogok, de van jó pár téma, amiről szerintem érdemes beszélni. Úgyhogy ennyi mára. Köszönöm szépen. Sziasztok!